Newton harmadik törvénye. Még mindig az erők témájánál vagyunk, az erők természetét vizsgáljuk. Az előzőekben azt mondtam, hogy hogyha egy erő hat egy testre, akkor az gyorsulni fog. Valamennyire felgyorsul, ez ugye attól függ, hogy mekkora a testtömege. Na de most mi nem az erőnek az eredményéről fogunk beszélni, hanem arról, hogy ha én egy testet nyomok F erővel, így nyomja, akkor a test is nyomja az embert visszafele. Jó, tegyük fel, hogy itt egy rúddal nyomja mondjuk a testet az ember, és a rúdon keresztül erőt fejt ki a testre, na de a test is nyomja visszafele a rudat. Ez ugyanúgy megvalósul akkor is, hogyha mondjuk egy asztalon nyugszik a test. A test bele nyomódik, nyomja lefele az asztalt, de cserébe az asztal is nyomja visszafele a testet ugyanakkora erővel. Ez minden erőhatásnál megvalósul, tehát ahol egy erő fellép, ott egy másik ugyanakkor ellentétes irányú is fellép. Tehát egy erő önmagában soha nem lép fel. Tehát Newton harmadik törvény azt mondja ki, hogy az erők mindig párosával lépnek fel. Ezek, mint ahogy az ábrákon is látszik, egyenlő nagyságúak és ellentétes irányúak. És ilyenkor jöhet az szóba, hogy megnézzük, hogyan lehet mégis az erőket összeadni. Itt legyen ez F1 erő, a másik F2 erő ezen a rajzon. Ha összeadom őket, akkor természetesen nullának kell kijönnie, hiszen az egyik erre, a másik arra mutat, nulla erő hat nettóba, vagy szummába erre a testre, ugye összesen, ez a szumma jel az azt jelenti, hogy összesen, az összes F erő az ebből a kettőből adódik. És ezt összeadom, nullának kell lennie, hiszen nincs mozgásállapotváltozás. Ez a test áll. És állva is marad. Ha hatna rá valamennyi nettó erő, tehát hogyha összeadnám ezt a két erőt, és az egyik nagyobb lenne, akkor az valamerre mozdítaná a testet, hiszen megbeszéltük Newton másik törvényénél, ha erő hat, akkor mozgásállapotváltozás van, hát gyorsul. De ez a test, ami itt nyugszik, az nem gyorsul sehova. Hát tényleg, biztosan a két erő egyenlő. Azaz, ha például F1 az 5 Newton, az F2 mínusz 5 Newton. Jó, nem plusz 5 Newton, mert ha beértesítesz 5 meg 5, az 10, az nem lesz nulla. Az egyiknek mínusznak kell lennie, ez 5 és ez mínusz 5 lesz. Hát innen is láthatjuk, hogy a mínuszjel ellentétes irányt fejez ki. Ez pedig minden vektor mennyiségre igaz. Minden vektor összegzési módszere. Minden vektort így kell. Mondjunk vektorokat, fizikai mennyiségeket, ilyen például a sebességvektor, a gyorsulásvektor, meg természetesen az erővektor, amit már most megnéztünk. De ha azt mondom, hogy egy test halad 5 méter per szekundum sebességgel, és a testről kidobok egy labdát 5 méter per szekundum sebességgel, a kettejük összege egy 10 méter per szekundumos esemény lesz, vagy sebesség lesz, tehát a labda 10-zel fog menni. Mert a kocsiból, ami 5-tel halad, kidobtam még 5-tel azt a labdát. Na de ha ellentétes, halad erre a kocsi sebessége legyen most 4 méter per szekundum, és hátrafele, tehát ha jobbra halad a kocsi, akkor balra a hátuljából kidobok egy labdát, 4 méter per szekundum sebességgel, akkor az a labda pont le fog esni vízszintesen, mert hogy ezeknek az összege nulla.
hiszen az egyik negatív irányba mutat. 4 meg -4, mint itt az erőknél. Ellentétes irányba mutat a 2, akkor az egyiknek negatívnak kell lenni. Erről majd bevágok egy videót egy ilyen kísérletről, amikor ugyanakkor a sebességgel hátrafele lövünk ki. És pont vízszintesen le fog esni a labda. Majd ide bevágom. Fired the gun backwards at the same speed, and it made the ball just drop exactly in place, not moving forward or backward. Oh man, that is so cool. It's like I'm sprinting and then all of a sudden I'm just standing still. Ez tehát Newton harmadik törvénye, minden, amit itt el kell mondani.